Nagyon sok mindent elmond egy gyerekről, hogy viselkedik idegen környezetben, hogy viselkedik a barátai mellett, hogy viselkedik a szüleivel. Magyarország védi a gyermekek születési nemének megfelelő önazonossághoz való jogát, és biztosítja a hazánk alkotmányos önazonosságán és keresztény kultúráján alapuló értékrend szerinti nevelést. Gyermeket a rokonok és a szülő házastársa általi örökbefogadás, valamint a 4. bekezdésben foglalt eset kivételével csak házastársak fogadhatnak örökbe. Kivételesen, törvényben meghatározott, különös méltánylást érdemlő esetben és kormányrendeletben meghatározott eljárás lefolytatásával az ott szabályozott egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmassága is megállapítható. A családpolitikáért felelős miniszter különös méltánylást érdemlő esetben hozzájárulhat az egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságának gyámhatósági megállapításához. A miniszteri hozzájárulás megadásánál különösen figyelemmel kell lenni Magyarország alaptörvénye 16. cikk első bekezdésében foglaltakra. A gyámhivatal akkor állapíthatja meg a PTK 4.121 szakasz 4. bekezdése alapján egyedül örökbe fogadni szándékozó személy örökbefogadásra való alkalmasságát, ha ahhoz a gyermek- és ifjúságpolitikáért felelős miniszter hozzájárult. Az utcában történő foci, tehát ezek a labda-bujocskás játékok voltak azok, amik nagyon-nagyon megmaradtak, amiket minden este játszottunk az utcába levő gyerekekkel sötétedésig. Akkoriban sokkal többet szocializálódtunk, sokkal többet voltunk emberek között. Nem volt velem túl nagy problémájuk, ugyanis a tanulás nálunk mindig is fontos volt, és ezzel nem voltak problémáim, még akkor sem, hogyha útközben elkezdtem profi szinten sportot űzni, és emiatt nagyon sokat hiányoztam az iskolából, mindig próbáltam szinten tartani magam, bepótolni a bepótolnivalót. A felnőtté válásnak ez már egy nagyon magas szintje, amikor valaki érzelmileg eljut oda, hogy ő gyereket szeretne vállalni, egy húsvér embert szeretne felnevelni. Nagyon sok mindent az önzetlenségtől kezdve a bölcsességen át így megtanul az ember. Közel 5 éve vagyunk együtt, talán 4 éve élünk együtt, és 1 éve házasok. A házasság, gyerek, ő talán már 2 év után említette, hogy hát amikor gyerek lesz, igazából nem is lenne olyan nagy baj, ha ez mostanában lenne, de akkor még egyetemisták voltunk igazából, úgyhogy így nagyon hamar abban maradt a dolog, hogy nagyon szuper, beszéljünk arról, hogy hogyan nevelnénk a gyereket, mit tanítanánk meg, mit nem hagynánk. De térjünk vissza erre később. Én előtte mindig is azt mondtam, hogy nekem nem lesz gyerekem, én 12 kutyával együtt fogok meghalni, de ez így valahogy az idő során változott. Érzelmileg úgy érzem, hogy eljutottam arra a szintre, hogy szeretnék gyereket vállalni, szeretnék egy gyereket, egy embert felnevelni, arra vigyázni. Ez a téma nap mint nap feljön, és beszélgetünk erről, hogy mi lenne az a dinamika, az egyensúly, amit meg kellene tartani a gyerek nevelésénél. Az örökbefogadásról nem beszéltünk, úgy feljött a legelején, de nagyon hamar elvetettük. Szeretnénk azt, hogy keressünk egy megfelelő donort, igazából találtunk is, és az egyet a párom, egyet pedig én fogok kihordani, és hogyha úgy hozza az élet, akkor a párom még egyet. Tehát mindenképpen sajátot szeretnénk. Azt szeretném, hogyha a testvérek megtanulnák azt, hogy még akkor is, hogyha velünk szemben, tehát hogyha mi, mint szülők, csinálunk valami olyant, ami ellenükre van, hogy ők alkossanak egy csapatot igazából, és egy szövetséget,
Én szeretném azt látni rajtuk, hogy számíthatnak egymásra bármilyen szituációban. Ezt gyerekként is, de főleg felnőttként. A szülő az önzetlenül akarja a gyerekének a legjobbat, és úgy gondolom, hogy neki lenne az a feladata, hogy a fő erkölcsi irányt megmutassa, hogyha természetesen képes rá. Szerintem a gyereknek nagyon-nagyon fontos az, hogy milyen szülői példa van előttük, és ezt a kisebb korban, de főleg tínédzserkorban, meg a késői tínédzserkorban gondolom borzasztó fontosnak. Én nem próbálnám ilyen szinten erőltetni a saját akaratomat. Ne az legyen, hogy én megmondom, hogy de te már pedig ezt csinálod, és akkor igazából éveken át tartó, úgymond háborúzás lenne abból, hogy akkor most a gyerek melyik karrierutat is válassza. Elengedhetetlennek tartom, hogy legyen meg egy biztos alap, amivel valamit tud kezdeni, és hogyha emellett van benne némi vállalkozó szellem, vagy kitalál valamit, nagyon jó ötletet, amit véghez akar vinni, akkor én nem fogok nemet mondani neki, viszont legyen egy alap, amivel tud kezdeni valamit. Úgy gondolom, hogy sokkal nyitottabbnak kell lennem, keveset kommunikálok. Úgy gondolom, hogy ez változna, mivel sokkal többet kéne nyitnom ahhoz, hogy egyenlő szinten tudjunk kommunikálni és megbeszélni az adott esetleges problémákat, amiket egy gyerek behozhat a kapcsolatunkba. Nem lennék túlzottan megengedő. Az én szüleim, nem tudom azt mondani, hogy olyan szörnyen szigorúak voltak, de volt néhány ideájuk, amihez tartották is magukat, és szerintem ők ezt nagyon, nagyon jól csinálták. Tehát megvoltak mindennek a határai, és az egyik legfontosabb, amit igazából jó néhány mostani gyereknél észrevettem, az a szülők fele a tisztelet hiánya. És én ezt nagyon-nagyon szigorúan szeretném betartani, hogy rendben, barátok is vagyunk, amikor eljutsz abba a korba, viszont a tisztelet az egy borzasztó fontos dolog, és mi a testvéremmel mindig is tiszteltük a szüleinket. A párom, ő már most a kutyának is borzasztó nehezen mond nemet, úgyhogy valamiért úgy gondoljuk, hogy én leszek az, aki a rossz zsaru lesz, aki a csendes lesz, de mégis az övé az úgymond az utolsó szó. Vannak pillanatok, amikor egy picit közelebb engeded a gyereket, és velem, tehát igazából mondjuk így a rossz zsaruval megvan egy valamilyen szintű szövetség. Úgy gondolom, hogy ez sokkal nyitottabbá teszi őket. Az én édesapám is pontosan ugyanezt csinálta, ő volt mindig a szigorú. De azért néha bűnöztünk, vagy csináltunk valami olyat, hogy na jó, akkor ezt csináljuk úgy, de most eszel egy girosztálat, de ha hazamegyünk, az ebédet is megeszed, mert hanem anyád ühigez velünk. És úgy gondolom, hogy erre szükség van, hogy egy kis nyitás legyen a gyerek fele ilyen szempontból. Most, hogyha egy egynemű párról beszélünk, akik nem fogadhatnak örökbe, és két nő esetében nem is indulhatnak el a mesterséges megtermékenyítés útján. Ezt én nem találom fairnek olyan szempontból, hogy itt mindig az az ürügy, hogy az a gyerek sérült lesz, neki nem lesz meg az úgymond dinamikája, megfelelő női-férfi dinamikája egy kapcsolatba, és sérültként fog felnőni. Én sajnos erre csak azt az ellenpéldát tudom felhozni, ahol egy anya minden délután arra ébred, hogy részegen hazaér a férje és megveri, és nekik viszont lehet. Tehát tudom, hogy borzasztó nagy a kontraszt. Viszont ez a legfájóbb benne, hogy az, aki igazán szeretné,
mert egy egynemű pár, én úgy gondolom, hogy kellőképpen átrágja a lehetőségeit annak, hogy hogyan neveljenek gyereket, hogyan fogadjanak örökbe, vagy hogyan hozzanak be egyáltalán a családjukba, a kapcsolatukba egy harmadik félt, mint gyereket. Az borzasztó nagy átgondolást, meg megfontoltságot igényel. És hogyha valaki eljut erre a szintre, és ezeket már átbeszélte a párjával, és tényleg akarják, mert ehhez sokszor vagy el kell utazni egy másik országba, mindemellett természetesen töménytelen mennyiségű pénzt is kell adni érte. Úgy gondolom, hogy ha aki ennyit mindent képes beleölni ebbe, az valószínűleg mondhatni legjobb tudása szerint fogja felnevelni a gyereket, és nem fogja félváról venni. Mert nem lesz az, hogy ezt így igazából angolul tudnám mondani, hogy take it for granted, mert miért ne, mert csak lehet.